Hello, sziasztok! David Kellőrök, és ebben a következő videóban azt szeretném bemutatni, hogy használjátok a Bandicam-et. Hát Bandicam, vagy nem tudom ki, hogy ejti, én így ejtem, hogy Bandicam. Igen, cél, tehát, hogy téglalap a képernyő, ilyen, ilyesmi, DirectX, OpenGL, ablak, azaz, hogy ne látszódjon a keret, igen. És nem mutatom be, mert nekem még nem is kellett rájönnöm, hogy akkor, hát, hogy mondjam, hát rájöttem, hogy akkor leállítsa a videót, igen, hát. Aztán itt látható, hogy hova mentse, itt pont-pont-pontnál be lehet állítani, hogy hova mentse, igen. A megnyitás, speciális, nem, Bandicam ablaka mindig látható, hát igen. Aztán kimeneti könyvtár, az ugyanaz, amit mondom, automatikus felvétel befejezése, azaz, hogy ne fejezze be automatikusan, menjünk tovább. Videó, felvétel, tehát gyors billentyű, start, stop, elindítás, megállítás F1, szünet F2, egerkózalejtése, igen, effektusok hozzáadása. Igen, ezt be lehet pipálni. A videó, hát itt nem nagyon kell semmit beállítani, ezek jók, ahogy vannak. Igen. A kép, tehát, hogy rögzítés, hogy befejezze a videót, lerögzítse F11. Felvétel megismétlése, ez minden egy másodpercben van. Igen, egerkurzorejtése itt is, megint. Itt a formátumban jobb, ha JPG-t használtok kiváló minőségnek, ugyanis hát elég, hát ezt nem tudom, minek tették be most, legyen rossz minőség, meg jó minőség. Aztán itt a névjegy, azaz Bandicam 1.8.9.371-es, szerzői jog, originál, 2009-2013 buddysoft.com, licensz információ, azt majd elolvasodok, frissítés ellenőrző. Hát igen, online vásárlás, ezt nem éri meg megvásárolni, ugyanis ingyen el lehet tölteni. Hát igen, ez lenne az egész. Itt a regisztrálás, láthatjátok a honlapot, tehát hogy buddysoft.com, és ez a geek, ez pedig a gyakran ismételt kérdések. Tehát itt látható, hogy rögzítés, amit most én is rögzítek. 2 perc 49 másodperccel, mennyi megabyte, mennyi gigabyte. Hát, annyi is lenne. Köszi, én voltam David Keller. Ciao.